Szevasztok, Kraft vagyok. Újra itt vagyok egy új videóban. És hát nem tudom, hogy nem tudom most így mit csináljak. Nem sikerült megvegyem a bandikámot továbbra is, úgyhogy továbbra is várom a tippeket, hogy milyen ilyen frapszos programok vannak. Na mindegy, nem az a lényeg. Lényeg az, hogy újra itt vagyunk, és keresünk valaki barátot. Hát ha lesz. Hogy írtak ki? Ja nem, persze nem. Frozen, Gergaszki, Kike, Gubika, FK Floria, Lili. Hát itt vannak aztán játékosok. Julcs. Hát ez milyen játékos név? Cool PvP. Nézzük a... Mi az? Milyen az? Hantipero. Magus. Ha írok Magusra. Ennyi, Magus. Minek annyit szarakodni? Serefe válaszolt is. Mag. Még nincs egy nevű ját. Jó, ne, hát persze, hogy nem. Magus. Magus ismerősnek jelölt. Elfogadod? Haver ismer. Na, egy. Magus elvtárs. Ez itt mi? Hát... Én voltam egyes más telkeken éppen mielőtt jöttem volna ide. Csak észrevettem valamit. Hogy ott akkorák a telkek, mint itten így. Most nem mondom meg, hogy melyik telek inkább azt. Egy rangosabb gyerek se örvendene neki. Megmondanám, hogy most melyik telekről van szó, hogy figyelj, most jöttek. Ne menjetek be ebbe az izébe, mert itt csak szarok vannak. Hülye everybody. Hát na, nem mindenki örvenden annak. Az igazság néha fáj. Ez van. Na jó, a lényeg az az, hogy itt vagyunk Magusnak házába, és kérdezzünk rá, hogy ha van-e Skype-ja. Amúgy igen, fogok csinálni portál videókat is, csak azt meg kéne írni chatben. Portál 2-es videókat. Csak hoz kéne egy becsületes ilyen olyan program, amivel így felessél így venni normálisabb dolgokat. Most miután lejár a videós, utána is fogok nézni ennek. Hát, ja. Kérdezzek még valamit tőle. Béne, azt informálódjunk. Az sose árt. Ezt van, hogy törlik a... Tessék! Most nem tudom, eddig nem itt lakok, most
Most mi? Most... I don't know. Hát igen. Mivel sajnos már szép lassan le fog járni a 10 perc, amiből hát nem éppen 10 perc, hanem 9 perc. Így sajnálatos módon hamarosan be fog kelni, fejezzék. Üde szép. Hát nem, most komoly, tehát most én emlékezzek is minden vevőmre. Most komoly. Kéne most emlékezzek minden vevőmre, amelyik én megfordul nálam, hát azért szerintem nem. Rákérdezek valamire, csak jussak le innentről. Ja, itt van. Jussak innentről majd úgy. Mekkora az egész telke? Háza akarom mondani. Hát nem is olyan nagy, hát ez most házát nem is olyan nagy ez. Ez még a kicsi kategóriába tart. Most komoly befalasztod. És ott mit akar? Hát nem tudom, de mindegy. Hát már ennyi volt. És... Vagy nem? Na jó, akkor már ennyi volt. Sziasztok!